Hát így a Fehér Krisztiánnal kapcsolatban, Ne parázz, őszinte vagyok, nem happy. mert ugye láttam ezt a riportot, és hát nem tudok elmenni mellette, de nézzünk is bele. A család, a boldogság, az ön az nagyon... Hopp. A barátok. Nem ugye az, hogy mindig tudsz fejlődni. A delfinek a víz alatt nagyon jó emberek. Hát azért így bemenni egy riportra elég mereg, de majd erre is kitérek. Egy riportban azt mondtad, hogy te szeretnél venni Budapesten lakást. Mert van egy párod, szeretnél családot alapítani, meg el szeretnéd kezdeni az életet, és megmondom őszintén, nagyon tetszett nekem ez a hozzáállás, ez a terv. Ugye? Aztán így hallom, hogy vettél magadnak valami új Mercedes-t, ugye, mert hát gondolom ott a GVM körül, ugyebár nem szerettél volna szégyenbe maradni abban a körbe, tehát ők már azért évek óta haknizni járnak, tehát azért keresik a pénzeket. Te most egyszer kaptál egy nagyobb összeget, ami ez egy tök jó dolog, de szerintem ha vettél volna egy lakást magadnak, az ezerszer többet ért volna, mint hogy vettél magadnak egy Mercedes-t. A Mercedes az szerintem később is ráért volna. Lett volna Budapesten egy otthonod, még ha csak egy szoba, konyha, fürdőszoba, de akkor is egy saját kis otthonod, egy bázisod, ahonnan tudtad volna építeni az életedet. A kábítószerrel kapcsolatban, ha drogozni fogsz, el fogsz veszni. Azt fogják mondani, hogy nem vagy beszámítható, le fogsz csúszni, sehova nem vezet a kábítószer. Annyit így elmondanék neked, a legnagyobb jó indulattal. Én látom rajtad azt, hogy hatalmas sikereket tudsz elérni Magyarországon. De ha kábítószerezni fogsz, vége lesz mindennek. Így bemenni egy riportra, szétálva, bekápszizva, dörzsöld a fejedet, vibrál a szemed. Azért is gáz, mert az emberek nagy része rossz indulatú, gonosz. És ezek az emberek azt várják, hogy te mikor buksz el. És ezekkel a riportokkal, beállt fellépésekkel azt fogod elérni, hogy az emberek megkapják, amit akarnak. Meg fogják kapni a te bukásodat. Legyél erős, engedd el a kápszit, ne csináld. Mert el fog mindent rontani. Tényleg én a legjobbakat kívánom neked, és remélem, hogy nagy sikereket fogsz elérni Magyarországon. És tényleg a legjobbakat.